Ha egy mondatom lenne a műsorban, akkor azt mondanám, hogy az egész online térbe keletkezett gyermekhez köthető problémák, köztük kiemelkedően a videójáték problémák valójában a szociális térben a valós szülő-gyerek kapcsolat problémákhoz köthetők, onnan indulnak ki. Hogyha az édesapa, édesanya a gyermekével megfelelő kapcsolatban van, őszinte megfelelő kapcsolatban van, akkor ezek a túlzások, ezek a vadhajtások, ezek a szélsőségek és sztereotípiák nem tudnak érvényesülni. A kérdés az, hogy a szülők eljutnak-e odáig, hogy belépnek ebbe a világba, csak szemlélőként mondjuk először. Vagy hagyják, hogy ez egy ilyen teljesen idegen dolog legyen, és így aggódnak kívülről, hogy fú, hát beszippantotta a gyereket valami, és nem tudok ezzel mit kezdeni.